Tisztelettel és szeretettel köszöntöm kedves közönségünket az Élia Szabina Alapfokú Művészeti Iskola tanévzáró hangversenyén. Külön tisztelettel köszöntjük az Észak-Budapesti Tankerületi Központ képviseletében Iván Iné Szabó Andrea szakmai főtanácsadót. Mindenkinek tartalmas és szép estét kívánunk! Mielőtt programunkat elkezdenénk, kérem ellenőrizzék, hogy mobiltelefonjaink kikapcsolt állapotban vannak-e. Köszönöm szépen! Műsorunkat barokk kamaramuzsikával indítjuk. Kvanc C-moll trió szonátájának gyönyörű lassú tételét előadják Tóth Lilla és Körmöci Laura fuvolában. Közreműködik Tőkés Bodor Andrea zongorán, felkészítő tanár Török Attila.
Következik Fernando Sor Andante. Előadja Hatala Tekla gitáron. Tekla játékát a 14. országos gitárverseny döntőjében a zsűri külön díjjal jutalmazta. Tanára Szücsi Balázs. Ő műsorszámunk Bartók Béla Medvetlán című. Kovács Péter adja elő zongorát, tanára Katz Ágnes. Péter az iskolánk által rendezett 5. nemzetközi Bartók Béla zeneiskolai zongora versenyen kiemelt vívódíjat kapott. Fogadják szeretettel!
gitármuzsikát hallgathatunk, Dallen Gályárdját előadja Zétényi Áron, az idei országos gitárverseny első korcsoportjának győztese, tanára Gyöngyösi Gergő.
Következik Sagre Lász Mária Luisa Mazurka. Előadja Sájer Petra gitáron. Petra az idei országos gitárversenyen a legjobb 8 versenyző között jutott a döntőbe. Gratulálunk! Tanára Szücsi Balázs. Thank you.
Zellner Ádúr fantáziáját gitáron előadja Katú Linda, aki a már említett országos gitárversenyen a csoportjában 3. helyezést ért el. Tanára Szücsi Balázs. Első-második tételét előadják Barák Petra,
és Balogh Borbál a cselló. Zongorán kísér Mészáros Pálba, felkészítő tanár Haraszti Erika. Fogadják őket szeretettel. Thank you.
Thank you.
És bár nem volt könnyű, mégis úgy érezzük, gyorsan elrepült. Növendékeink számos művészeti fesztiválon, pályázaton, fővárosi és országos versenyen képviselték iskolákat mindhárom művészeti ágban. Nagy boldogság volt számunkra hétről hétre érkező fesztiválgyőzelmeket, díjakat, eredményeket megtudni, erről értesülni, és a növendékekkel és tanárainkkal együtt örülni. Nem csak azért, mert az így érkező pozitív megerősítés újabb lendületet adott a hétköznapi munkánkhoz, hanem azért is, mert nagyon jó érzés tudni és megtapasztalni, hogy az a tudásátadás, amelyet elhivatott művésztanáraink végeznek, növendékeink számára elismerést, sikert, és mindenek előtt pozitív energiát generál. Köszönöm kollégáimnak a lelkiismeretes és magas színvonalú felkészítő munkát, a növendékeknek azt, hogy hittel dolgoztak együtt tanáraikkal, és a közös cél érdekében tehetségük mellé hozzátették szabadidejükből a sok-sok órájukat is. Köszönöm a szülőknek a bizalmat, amellyel megtisztelték iskolánkat, és azt, hogy értékvesztő világunkban is fontosnak tartják, támogatják gyermekeik művészeti tanulmányait. Hiszem, hogy a művészetek, a zene az élet alkotó energiáját adják, általa magunk is gazdagodva tehetünk azért, hogy szebb és jobb legyen körülöttünk a világ. És most következzen azoknak a növendékeknek a jutalmazása, akik kiemelkedően bizonyították, hogy alkotni, táncolni, zenélni érdemes és örömteli.
művészettanszak növendékei közül dicséretet kap Csiszér Lilla, aki bekerült a 2018. évi fővárosi versillusztrációs pályázat a Költészet napja kiállítására. Miss Rebeka és Rácz Eszter Jászmin, akik alkotásaikkal az országos festészeti verseny döntőjében képviselték iskolánkat. Jutalmat és dicséretet érdemel Vinnai Virág, aki a 2018. évi fővárosi versillusztrációs pályázaton első helyezést ért el. Lilla, Rebeka, Eszter és Virág tanára Ceglédi Zoltán. Tanítványai közül Lackó Reginát emelném ki elsőként, aki a már említett országos festészeti versenyen első, a fővárosi komplex rajzversenyen második díjat, a debreceni Vinkerti Általános Iskola és Alapfokú Művészeti Iskola által kiért minősítő rajzpályázaton pedig aranyminősítést szerzett. Megtapsoljuk őket, sajnálom, aki nincsen itt, el fogjuk juttatni az ajándékot nekik. Kojnok Lilla. Az országos minősítő rajzpályázaton bronz minősítést, az országos festészeti versenyen pedig második helyet kap. Nikolett. Az országos festészeti verseny különdíjasa, a fővárosi komplex rajzverseny 12. helyezettje. Önálló kiállítása volt a Szent Margit rendelőintézetben, és a debreceni Vinkerti Általános Iskola által kiírt minősítő rajzpályázaton pedig aranyminősítést szerzett. Örömmel nézegetem díjazottjaink alkotásait. Elmondhatom, hogy kialakult egyéni stílus tükröző képeik már most magas művészi színvonalat képviselnek. A képzőművészet tanszak növendékeinek reprezentatív évzáró kiállítása az Óbudai Kulturális Központban június 1-ig megtekinthető. Szeretettel ajánlom mindenkinek megtekintésre. Néptáncosaink. Liebhauser Arthur és Kis Milán József. Arthur a 6. országos néptáncverseny döntőjében az első korcsoport szóló kategóriájában második helyezést ért el, valamint a szilárdsági táncok kiemelkedő előadásáit pedig külön díjban is részesült. A második korcsoport szóló kategóriájában Kis Milán József második helyezést ért el, mindkettőjük tanára Mosóczi István. Szeretettel! Felnéznek rá.
Még nem járt zeneiskolába, amikor megfogta őt a zene nyugalma, amely biztonságot adott neki. Többször is beszaladt a zongoraterembe, azzal, hogy ott milyen jó lenni, nincs ricsaj, nincs zaj, és figyelmesen végigült több órát is. Tanára minden diákja vele szeretne négykezest játszani, mert ha ő ott van, akkor minden sikerül. Többször bizonyította rá termettségét a Báci iskola rendezvényein is. Az iskolánk által 2017. novemberében rendezett 5. nemzetközi Barton zeneiskolai zongoraversenyen kiemelt nívódíjat kapott. Felléphetett a Bartók emlékházban, és szintén sikeresen szerepelt a Bartók szakgimnáziumban rendezett gála hangversenyen is. Játékával és személyiségének kisugárzásával közönségét minden alkalommal elvarázsolja a pódiumon. Megtörtént ez ma is. Horváth Kinga fuvolás, Török Paptina a növendéke. Az idén első alkalommal megrendezett házi fuvola fesztiválon aranyminősítést szerzett. Ezután lehetőséget kapott arra, hogy első alkalommal indulhasson az országos Jenei Zoltán fuvola versenyen, ahol ezüst minősítést kapott. A felkészülését pontosság, szorgalom és kitartás jellemezte. Mindig vidám és mosolygos természetét vitte a színpadra, produkciója mellett ezzel is elnyerte a zsűri tetszését. Robert Victoria. Minket házi fuvola versenyen szintén aranyminősítést nyert, mely után elhatározta, hogy az országos Jenei fuvola versenyen is megméretteti magát tanára támogatásával. A szűk határidő ellenére sikerült a legjobb formáját nyújtania, ezüst minősítést érdemelt ki. Tanára Török Paptina. Körmöci Laura 2008 óta 10 éve diákja zeneiskolának. Munkáját mindig higgadtság, megbízhatóság, precízség, türelem és elhivatottság jellemezte. Számos fuvola versenyen indult, ahonnan több aranydíjjal tért haza. Oszlopos tagjává vált a nyári zenei táboroknak és az Ütős Fúvós nagyzenekarnak. Megfordult a fejében, hogy zenei pályát válassza, de a kisgyermekek zenei nevelése mellett döntött, ezért óvónőnek készül. Az egyetemi tanulmányai mellett is lelkesen fuvolázott és felkészült a művészeti záróvizsgájára, mely után zeneiskolai tanulmányait befejezi. Tanára Török Paptina. Éves kislányként unokatestvére példájára kezdett fuvolázni. A hangszer azonnal megszólalt neki, így mondhatjuk, hogy nem csak ő választotta a fuvolát, de a fuvola is választotta őt. Az elmúlt 10 év alatt minden tanszaki koncerten és fúvós tehetségfórumon gyönyörű hangon, kivételes zenéséggel formálta meg a darabokat, ezzel társainak, tanárának és szüleinek is boldog pillanatokat szerzett. Az idén az érettségi izgalmai mellett is kitartással készült fel a művészeti záróvizsgára. Egyetemi felvételére készül, tanulmányait kamarazene főtanszakon folytatja.
Kardos Virág, Tóthné Benkő Krisztina tanítványa, szintén 2008-ban kezdte meg zeneiskolai tanulmányait hegedű szakon. Határozott és derűs személyiség, aki mindig tudja, mit szeretne elérni. Az évek során kitartó szorgalommal és nagy lelkesedéssel dolgozott. Eredményesen vett részt a házi versenyeken, koncerteken, a hegedülést mindig komolyan vette, és maximálisan felkészült a megmérettetésekre. Aktív tagja a zeneiskola vonózenekarának, ahol a harmadik szólamot vezeti. Gyors reakciói és pozitív visszajelzései révén az órákon öröm volt vele a munka. Jelenleg záróvizsgájára készül, zeneiskolai tanulmányait ugyanaz idén befejezi, de megszerzett tudását kisebb zenekarokban szeretné majd kamatoztatni. Ehhez sok sikert kívánok! Gitáros jutalmazottaink következnek. Hatala Tekla, Szücsi Balázs növendéke. Tekla egész évben kiemelkedő teljesítményt nyújtott, és sokat fejlődött az országos gitárversenyre való lelkiismeretes felkészüléssel. A versenyen a korcsoportjában a legjobb 6 gitáros között külön díjjal jutalmazták játékát. Gratulálok! Zétényi Áron. Zétényi Áron, Gyöngyösi Gergő növendéke 3. éve gitározik. Tehetségével és a hangszerre való rátermettségével már a kezdetekkor kitűnt társai közül. Az idei tanévben részt vett az Országos Szegedi Gitárfesztiválon, ahol kiemelt Nívó díjat ért el. Az Országos Gitárverseny területi válogatóján nyújtott teljesítményét a zsűri a maximális 60 ponttal kiemelt arany minősítéssel jutalmazta. A Vácon megrendezett országos döntőt korcsoportjában szintén megnyerte. A televízió komoly zenei tehetségkutató műsorában, a virtuózokban, a kicsik között a középdöntőig jutott, így játékát az ország zenekedvelő közönsége 2 alkalommal is hallhatta, láthatta. Gratulálok! Készült a különböző fellépésekre, mindig egyenletesen jó teljesítmény nyújtva. Az idei országos gitárversenyen is megmutathatta tudását, a budapesti válogatón aranyminősítést szerezve jutott korcsoportjában előbb a legjobb 19 gitáros közé, majd a középdöntő után a verseny utolsó fordulójában is szerepelhetett a legjobb 8 között egyetlen lányként. A szépre való fogékonysága kivételes. Különböző fesztiválokon és versenyeken számos alkalommal szerzett élményt játékával, szóló és duó kategóriában egyaránt. Budapesti megmérettetéseken összesen 12 alkalommal kapott aranyminősítést. Az országos versenyekről is minden alkalommal helyezéssel tért haza. 2013-ban az Országos Klasszikus Gitártehetségkutató Versenyen Balatonfüreden a kamarazene kategóriában volt növendékünkkel Pál Szilveszterrel
első helyezést. 2015-ben az országos gitárversenyen Vácon, illetve az idén márciusban szintén az országos versenyen harmadik helyezést ért el. Tanárának egyik legemlékezetesebb élménye, amit 9 évesen egy rövid Fernando Sor darab leblattolása után mondott. Balázs bácsi, ez nagyon szép. Zeneiskolai tanulmányot a következő tanévtől kamarazene főtanszokon folytatja. Nagyon örülök annak, hogy nem csak egyéneket jutalmazhatunk most itt, hanem egy csapatot is, a hárfásokat. A továbbképzős növendékek alkotta hárfa együttes 2 éve zenél együtt, a nyári zenei táborok közös muzsikálása adta ehhez az ötletet. A lányok gimnáziumi, illetve egyetemi tanulmányok mellett lelkiismeretesen járnak a próbákra és készülnek a szereplésekre, amelyekre rendszerint saját hárfáikat hozzák el, nem kis érdeklődést keltve ezzel a tömegközlekedési eszközökkel. Az eltelt 2 év alatt a csapat összecsiszolódott, zeneileg sokat fejlődtek, és a közös munka sok élménnyel gazdagította őket. Munkájuk eredményeképpen idén tavasszal a 6. országos hárfaversenyen kamarazene kategóriában ezüst oklevelet kaptak. Az együttes tagjai Bertalan Eszter, Tóth Júlia, Sóki Tóth Eszter, Hargitai Dóra, Cséplő Lilla és Ceglédi Karin. Tanárunk Szerelkényi Horváth Márt. Többször szerepelt tanárdiák hangversenyekön is. Tartása és szorgalma példamutató.
Az idén befejezi zeneiskolai tanulmányait, tudását a Bogyolós Bányai Fúvózenekarban kamatoztatja. Egyetemi tanulmányaihoz és további örömteli zenéléséhez sok sikert kívánunk. Tanár a Szentnál Dezső. Egyedi Boglárka, a gitáros növendékünk, tanulmányait a Bartók Béla Zeneművészeti Szar Gimnáziumban folytatja ősztől. Tanára Kovács Kerk. Annak kézzelfogható eredménye is lesz, például egy sikeres felvételi vizsga a Szent István Király Zeneművészeti Szakgimnáziumba, és ezzel együtt egy sikeres zenei pálya ígérete. Örömmel jutalmazzuk mindezért ütőhangszeres növendékünket, Nagy Sebestyént, Tanára Evangából. És minden budapesti és országos versenyen részt vett, és mindenhonnan helyezésre tért vissza. Rendszeres résztvevője a nyári vonós kurzusnak, ahol konzervatórium és zeneakadémiai tanároknál fejleszti tudását. Zeneiskolai koncerteken mindig színvonalas produkciókkal lép fel, lehetősége volt a vonós zenekar kíséretével egy Vivaldi cselló versenyt is eljátszani. Szívesen szerepel kamaracsoportokban és állandó meghatározó tagja a Suzuki Cello együttesnek. Tanulmányait szeptembertől a Szent István Király Zeneművészeti Szakgimnáziumban folytatja. Tanulmányaihoz és művészi pályájához sok sikert kívánok. Tanára Haraszti Erika. Után tenor Kürtön kezdte zenei tanulmányait iskolánkban, majd önszorgalomból harsonázni kezdett. Kimagasló szorgalmával és megfeszített munkájával mindösszesen másfél év alatt tudását olyan magas szintre emelte, hogy sikeres felvételi vizsgája alapján ősztől középfokon a Szent István Király Zeneművészeti Szakgimnáziumban folytathatja tanulmányait. Oszlopos tagja iskolánk ütős fúvós nagyzenekarának, valamint lakóhelyen hozzenekarának is. Kedves személyisége, kiemelkedő zenei érzékenysége nem csak a részfogos növendékek elé állít követendő példát. Tanára Sándor.
jelent, mert nagyon önben készültünk, és nagyon nagy boldogság ez a sok-sok csodálatos produkció. Köszönöm szépen, és találkozunk ilyen. Utolsó műsorszámnak előtt szeretném megköszönni megtisztelő figyelmüket, reméljük jól érezték magukat. További szép estét kívánok mindenkinek. Hangversenyünk zárószámoként hallgassák meg Hopper Koncert Polonész című darabját. Nagy öröm iskolánk számára, előadója az Ritali Ája verseny és felvételi eredménye alapján lehetőséget kapott, hogy május 25-én pénteken a Fővárosi Zeneiskolák központi tanévzáró hangversenyén a Budapest Music Center impozánsnak tervében ezt a brilliáns darabot megszólaltathassa. Zongorán közreműködik Mészáros Pálma, felkészítő tanára Haraszti Erika.